szeretném hinni, hogy mindannyiunk nevében mondhatom, hogy a saját határainkat feszegettük, és hogy nem is kellett nagyon kimondani, hanem egy ilyen közös belső igény szülte azt, hogy nem szeretnénk ugyanazt a járt utat járni, mint ami már mögöttünk van, hanem új kihívásokat keresünk mind a hangzásban, mind a ritmusképletekben, mind a zenében, úgyhogy közben az atmoszféra, meg az a fajta ellenállásvágy, ami eddig is megnyilatkozott a dalainkban, az most egy új köntöst kapjon, úgyhogy közben ez ne tűnjön egy ilyen megerőszakolt vagy felvett dolognak, hanem kicsit így olyan érzésem volt valahányszor így magamban néztem, mint amit, hogyha, és nem fellengzésből mondom, csak nincs más referenciám, de amikor a Raining Blood után a Slayer csinált egy lassú lemezt. Nagyjából. Most már igen. Akkor basszus. Hát, hogy hallassuk meg, hogy mit csináltam. Ugye a lemezfelvétellel kapcsolatban mit érzek? Hát kétségeim vannak, mert hogy az alkotói folyamatnak szerintem az alapjait azt én teszem le otthon a szobába egy gitárral, és utána, tehát onnantól kezdve tökre rábízom magam a többiekre, Dávidra, Kristófra, és az, hogy mi születik meg belőle, az már inkább kicsit az ő dolguk, én csak elindítom a folyamatot. Így tökéletes, ugye? Igen. Hát én azért vagyok itt, hogy megcsináljam, amit szeretnék itt. Na jó, csak azért azt ne hagyd, hogyha hülyeséget akarunk. Az új lemez hangzásában más lett, mint az előző lemezek, sokkal letisztultabb lett szerintem. A mondani valója kevésbé dühös, inkább keserű, inkább zaklatott lett az előző lemezekhez képest. Ez nagyon sátáni volt. Számomra ezek az új dalok a keserűséget testesítik meg. Ez kicsit nálam úgy állt össze, hogy a legelső lemezünk, a Wolf You Feed, az még ilyen gyermeki naivitás érzéssel töltött fel teljesen. Utána jött a Some Got Saved, a düh, a 1000% düh, ami csak belefért, és most meg kicsit ez a belefáradt keserűség, amikor azt érzem, hogy dühös vagyok, és próbálok tenni valamit, de nem hat. Nincs hatással semmire. És ezt érzem a dologban, de közben meg azért nagyon remélem, hogy nem így van. Király, hol szól? Azt éreztem a Some Got Save-nél, hogy elteltünk azzal az agresszióval, azzal a dühvel, és hogy azt már megírtuk, az el van mondva, és hogy önmagunkat csapnánk be, hogyha ugyanazt megcsinálnánk, vagy ugyanazt keresnénk, és ehhez képest az elmúlt másfél év, amíg ezek a dalok megíródtak, addig így én is azt éreztem a folyamaton belül, hogy így minden alkalommal úgy formálódik ez, hogy közben egy olyan saját formanyelvre tudunk szert tenni, hogy végre nem, vagy fel sem merül az, hogy ez hasonlít bármire, vagy hogy ez olyan minta, vagy arra emlékeztet, mintha. A hangzásvilágunknak a forrásai nyilván vannak újabb bandák, amik hatással vannak ránk, de én igyekszem úgy írni a dalokat, hogy ne valamihez hasonlítsam. Tehát, hogy nem tudom, hogy jó lesz a vége, kinek hogy fog tetszeni, a lényeg az, hogy én elégedett legyek, és illetve nem csak én, mert a bandán belül mindenki elégedett legyen, de tehát én nem akarok senkihez se hasonlítani. Ja, és nem azért, hogy külön vagyok másoknál, csak hogy így megtaláljuk a saját hangunkat. Tehát ez fontos. A Some Got Saved mindenképpen egy szintlépés volt a zenekar számára, mind a saját határaink feszegetése szinten, mind a koncertek szinten, de nagyon sok helyre eljuthattunk, nagyon sok olyan zenekarral játszhattunk, akik így gyerekkori kedvenceink voltak, és nagyon pozitív visszajelzéseket kaptunk a lemezzel kapcsolatban. Nem, ezt az időszakot abszolút izgalmasan éltem meg. Sikerült olyan helyekre eljutnom, ahova nem is gondoltam volna, hogy eljutok életem folyamán. Gondolok itt a belaruszokra, Ukrajna nyilván nem olyan távoli, de mégis olyan részekre jutottam el, hogy csak az államat kerestem. Olyan koncertélményekben részesültem,
Gondolok itt mondjuk a Rise Against-es Budapest Park dologra, hogy életemben nem gondoltam volna, hogy valaha ide eljutok. Úgyhogy ilyen formán abszolút pozitívan éltem meg ezt az időszakot. A Some Got Saved után annyit tudtam a dobnál, hogy a kemény részek legyenek még keményebbek, a dallamosak még dallamosabbak. De igazából így különösebb elképzelésem még nem volt az egész dobolásommal kapcsolatban, hogy hogy fogok csinálni, mert ez számomra nagyon gitárfüggő. És amikor jöttek a többiek az új témákkal, akkor az elején egy kicsit pánikoltam, mert teljesen más témák voltak, mint amik a Some Got Saved-en találhatók, hallhatók pontosabban. És hát itt nem a gyorsaság volt a lényeg, és ez miatt nekem kellett egy ilyen 1,5-2 hónap bufferidő, amíg kitaláltam, hogy hogyan akarok. De azt úgy gondolom, hogy sikeresen megoldottam, hogy számomra gyors legyen minden, és közben mégis passzoljon a kicsit melankólikusabb, keserű és lassú témákhoz is. Ha a basszusgitárról van szó, tényleg az a szerencsém, hogy annyival jobb zenészek a többiek, hogy én mindig találok más kibúvót, hogy ne kelljen ehhez annyira hozzátennem, mint nekik. És tényleg nagyon sokat inspirálódtam, főleg a lemezírás alatt általában a post-punknak a hangzásáról, ahol a basszus tényleg megy a dobbal és kíséri általában a gitárokat, és éppen miatt szerintem nem is nagyon van a lemezen olyan pont, ahol egyébként a basszus így nagyon megjelenne, inkább talán most először vannak különböző layerek a dalokban, és akkor egyszer-egyszer van, hogy hallatszik a basszus, de szerintem nincs nagyon exponálva, meg nem is igényli. Ami engem a leginkább inspirált ilyen szempontból, az ugyanaz, amióta a tagja lehetek a zenekarnak, a Quicksand meg a Typo Negatív. Mivel egyiknek sem nagyon van helyen állunk, ezért mindegyik csak így bennem találkozik, és ezzel nekem semmi bajom nincsen. Úgyhogy igazából mind a kettejüknél vagy az atmoszféra teremtésben, vagy a gitárok kiegészítésében hallom azt, miközben amire nekem a legjobban figyelnem kell, az úgyis az, hogy Kristófnak a féljeit nem hogy ne nyomjam agyon, hanem hogy alájátszak. És hogy ez nagyon sokszor egyébként tök tanulságos volt már az írás során is, hogy egyébként a gitárosok mást hallottak, de hogy közben én meg a lábdob után mentem, vagy a cin után mentem, és hogy ezek majd még csak most derülnek ki nyilván, de közben meg ez is a folyamat része, és én sokkal ez a legjobb a basszusgitárban, hogy ez csak a csapat részeként értelmezhető. Én biztos nem hallgatnám csak saját magam, szerintem senki más sem. Jó, lőjük! Az új dalok mindenképpen kihívások voltak számomra, mind zeneileg, mind szöveg megírása ügyileg, mivel hogy szóval a zenénk egy kicsit megváltozott, ezért sokkal több gyakorlásra volt szükségem, hogy bizonyos hangokat ki tudjak énekelni, vagy bizonyos részeket úgy meg tudjak írni, hogy az rá passzoljon a zenére. Nem, ez soronként menjen. Tökéletes hangzás szerintem nem feltétlen létezik, nem is feltétlen az erősítőkön vagy a gitáron múlik, ez inkább a zenekaron és az összhangon. Tehát gyakorlatilag, hogyha olyan egy szám és olyan emberekkel játsza az ember, akkor szinte bármi meg tud szólalni úgy, hogy azt tökéletesnek érezze. Úgyhogy gyakorlatilag nem is nagyon hajhásszuk a tökéletességet, kísérletezgetünk, hogy az adott szintet esetleg még feljebb tudjuk emelni, de gyakran arra lyukadunk ki, hogy igazából az úgy tökéletes, ahogy van. De nem nagyon hallottam semmilyen atomporát. Nem, itt-ott néha egy kis csúszka, de hát az benne van. Azt leigazítjuk meg. Szerintem maga a hangulatom volt ennek a gitárszavnak, meg ezeknek a dalok hangzásvilágának a megtalálása. Tehát alapvetően én befelé forduló ember vagyok, vagy legalábbis annak tartom magam, és ezek a hangok, meg az akkordok adják vissza így a mindennapi érzéseimet így a világgal kapcsolatban, meg a hétköznapokkal kapcsolatban. Ja.
Ugye? Jó, aha. Ugye? Tomi, gyere, fogd már légy ezt a húrt. Ezért Nem. vannak a dalszövegek. Ne fogd, megpróbálom. Most így vagyunk a felvételek harmadik napján. Ez kicsit fura nekem, mert nagyon sokat készültünk erre a lemezre, az egész felvételre. És az utolsó 1 hónapban köszönhetően a vírusnak, meg pár nem 100%-ra lebeszélt dolognak, körülbelül minden ugrott. Úgyhogy azt leszámítva, hogy mi tudjuk, hogy mit akarunk felvenni, és tudjuk, hogy mit akarunk visszahallani, szinte minden más megváltozott. De szerintem ezt a kis kaotikusságot leszámítva tök jól haladunk mindennel, és így ilyen szinten magabiztos vagyok magunkba, az egész zenekarba.